Aha. Na. Itt vagyunk. Na, csió, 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 csió. Na jó, én közben én elhúztam a célhoz, úgyhogy... Hát figyelj már, nem érek én itt rá egész nap rád várni. Tudod mi az első szabály? És kirándulni megyünk. Nem. Vigyázz rá. Ez az első szabály. Ezt mikor fektetted le? Attól függ mit és hova. Ezt a szabályt. Most, nem baj. Várj, de most nem akarom elmondani, hogy mivel fogunk majd oda izével küldeni, csak túrázni, menni fogunk majd. Vagy csak túra lesz akkor? Milyen túra? Tudod, túrkockázás. Mivel biciklivel? Csak is. Tényleg amúgy nem is rossz ötlet, így most eszembe jutott egy ötlet, majd ezt vidén kívül megbeszéljük. De erre hát a kamaz. Hogy egyszer kimenjek, hosszú bringázunk egyet? Nem, nekem más ötletem támad, de amúgy ez se rossz ötlet. Mondtam, majd vidén kívül el megbeszéljük. Telibe a fa, de kidöntöttem. Hallod, Csió? Engem meg ez a mocsok kamaz engem úgy visszafog, mint a húzat. Szóval húzom magam mögött, állok ma ugye erre, és majdnem felborultam. És már megint beszorultam ugyanabba a részbe. Nem, most nem szorultam be. Halleluja. Most ki tudtam jönni, és telibe az első fa. Telibe bazd meg. Telibe az első fa, neki. Na. Nem hittem volna, hogy egy ilyen retek nehéz kraszt felbír borítani egy kamaz. Ez az, mozdulj! Jó, beszorultam meg. Na. Jó. Még egy kicsit, még ez az. Kijön. Megvan. Merre kell menni? Jó felé jövök? Nézem. Szerintem jó felé jövök itt az úton. Aha, az úton, gyere. Lámpát kapcsoljak, vagy nem? Hát figyelj, én úgy jövök, hogy kapcsoltam, de ahogy neked szimpatikus. Hát nekem összeszűkül úgy a szemem. Hát akkor kapcsolt fel a lámpát, és úgy nézők is többet látnak az útból. Hát de... Mert ugyebár sajnos multiplayerben nem tudunk beletekerni az időbe. Az amúgy különösen nem is nagyon baj. De viszont nem túl tuti az éjszakai felvétel, majd meglátod. Az geci, hát. Hármasba mentem át, vagy kettősbe, nem tudom. És közben Facebookoztam, szóval vakba mentem át. Gratulál. Kösz. Telébe egy szikla, miniszikla, még egy miniszikla. Az konkrétban az meg, hogy a minisziklát ki lehet törni. Hát na, figyelj meg. Jaj, de megjött a kamaz. Te hú vagy? Hát valahol elő. Ja, ó, gec. Viszem lefele a fát. Innen indultál, az meg ide kell jönni. Az aztán a konkrétizálás. Lemegyünk balra. Én meg lemegyek hídba. De! Azt megnézem, bazeg! Azt megnézem! Jó, már le tudok menni hídba. Hűha! Na jó. Szóval ilyen félkotyvasztások se, amúgy igen, még visszatérve erre a kérdez felelekre, meg a ti kértétek, úgymond. Az ti írtak valamit, mi meg azt ezt csináljuk. Mersz vagy mersz, tulajdonképpen olyasmi feeling videó. Hát, ja, csak tudod, ilyen sajátos stílusban. Ja. Szóval, hogy ilyen, szerintem főzőműsor az úgy lesz majd megcsinálva, hogy azt szerintem előre meg fogjuk csinálni. Bográsba. Mit csápod? De jó, ez csak egy poén volt.
Azért milyen lenne már most így kajak, így belegondoltam kimenni és bográsban főzni valamit így videóba. Másfél óra csak elmenne. Nem is rossz ötlet. Csak akkor hogy főzzünk ezzel? Letesszük az állványt, viszek az cső? Vagy valamit Mert már megvan az állvány, itt van. Nálunk. Valamit kreálunk, na így nem tudom. Hát figyelj, elsősorban ugyebár, hogyha úgy van, telefonnal vesszük fel, mert a telefon ugye jobb képet csinál, mint a kamerám. Egyébként. Ja, próbáltad és jobb képet csinál? Persze, sokkal jobbat csinál a telefonom. Mennyibe tud felvenni az a kam? Kb. 480p-be. De azt be lehet állítani szerintem. Nem, de hát figyelj, tulajdonképpen láttam, amikor próbálkoztunk, azt nem jött úgy össze, hogy mi akartuk, úgyhogy... Mert akkor szar volt az adapter. Nekünk van itthon adapterünk. No, azt miért nem tudtad volna mondani egy körülbelül fél évvel ezelőtt? Már most találtam meg. Nem, most volt az eszedbe, hogy adapter. Nem, most találtam meg tegnap. Az adapter? Jött a CD között? Nem, a konyháztam. Mennyire volt ott? Nem tudom, régóta. És, ja, mert amikor keresed az ének a CD-jét? A játéknak a CD-t akkor találtam. Most már mindegy, most már kimondtad. Jó, van, vágjuk. Miért? Csak a nézők már nem hiszem. Gyere kicsi kamaz. A sárgába, a sárga az a kamaz, az nem kamaz. De. A sárga kamazban van benzin. Aha. Mennyi? Ugye kb. 600 liter. Ja, hát én hajnalban nem tudom, nem fogod elhinni, hogy mit néztem. Ne is mondjam, mert nem is fogom elhinni, igen? Gyilkos elméket. Ó, ja. Ez úgy konkrét. Nem áll, komoly, egy sárga kamaz visszafog, komoly. Engem? Nem, engem. Ez most ugye egy vicc. Ez most csak egy vicc. Nem. Hát sajnos ténylegesen nem vicc. Jogi, na. Amúgy még egyszer kajakra kéne tervezni olyat, hogy bringázunk egyet. Ugye én meggondolkodtam rajta, De akkor nem telóval vesszük. de hát azzal a legjobb. Inkább a kamerával, mert az nekem az fokkal stabilabb. Nem, az én talán stabilabb amúgy. De a fogása a kamerának stabilabb jóval. Ezt mit érsz el? Úgyse menet közben fogunk felvenni sügér. Én pedig úgy gondoltam. Az tök mindegy akkor, mivel veszed fel, mert lófasz nem hallasz belőlünk, úgyhogy... Ennyi. De nem úgy megyünk, hogy tudod? Csél, hogy ismersz te engem? Hát azért mondom, lassan megyünk. Most én meg a lassúság. Csél. No, nyugi van, jó? Lassan. Hol élsz te? Debrecenbe bazd. Hát épp ez a baj, hogy te azt hiszed, hogy mindent meg te lehet majd tenni. Ja, mert hogy Debrecenen vagyok, vagy mi? Igen. Annyit nem vagyok. Kajak amúgy hol csináljuk majd, Debbe vagy ott kint nálatok? Nem tudom még. Majd meglátjuk. Mert szerintem egy nyári napon kéne. Hát igen, nyáron kéne, nem ártana. Vagy legalábbis mikor jó idő van már. Vagy nézzük az időjárás jelentésben, ezt majd meglátjuk. Nem, amúgy még egy friss tavaszi nap is jó amúgy. Azt tudom, csak ne fújjon a szél, ne legyen eső. Úgy, hogy ne legyen ilyen mínusz 600 fok. Chill. Jó van. Gáz van. Felborultál, én megöllek. Nem borultam fel, csak elakadtam. Repülőkölyötet, hol vagy? Én az Intelon bezonál. Bassza.
Hát az enyém az nagy valószínűséggel nem rezonál, hál' Istennek. Bár amúgy nekem is itt valaki fejszín, csak tudnám, hogy ki. Ja, hogy ez egy órával ezelőtti üzenet. Oké. Na, úgy néz ki, ki tudok jönni. Akkor ott megvársz, akkor maradj ott. De ezek szerint nem tudtam megkérni. Jó, akkor maradj ott nyugodtan. Megengedem, hogy ott maradj. Na ugyanis a kamazomat szarrá törtem. Mennyi? Hány sérülés? 600/600. És nem tudsz mozogni se? Hát a kamazzal nem. De a krazzal igen. Ja. Hűha. Hogyha meggyógyítasz engem, akkor én meggyógyítom a kamaszkádat. Figyelj, van kemény 100 javításpontom. Nekem sincsen több. És 307 sérülésem van. Jó, felé jövök, vagy egyel odébb kellett érni. Nézem. Nézzek. Ja, jó felejsz. Akkor erre itt lehet a kis úton? Nem, a vastag úton még gyere. Akkor te navigálsz engem. Te leszel a te leszel a GPS-en, beszéljünk a GPS-en. Nem hiszem el, hogy egy ilyen egyszerű úton nem találsz el odáig. De legyél a GPS-en, az meg, jó? Következő kis út. Balra. Itt balra. Ha, röhög a vak velem. Na, poénosabban, bazd meg. Van itt egy kis út, ott is balra. Hát a kocsok, nem érted, hogy balra? Bazd meg, egyszer meg fogom ténylegesen azt csinálni, hogy egyszer körülmegyek az egyik pályán, szinte, tudod, hogy így feloldom, multiba így megosztom, meg minden, te belépsz, meg minden, és akkor... Fú, hogy lesz? Igen, és akkor... Akkor navigálok, oké? De remélem tudod, hogy amit singlebe feloldasz, az multiba nincs meg. Multiba osztom be. És majd behívlak. Jó, fele jövök? Ja, gyere. Erre kell menni. Arra kell menni takvira, mint az ennyire dimbas dambas részed. Aha. Jó van, Gazi. Ne, térj vissza balra, picit. Balra te marha. Jobbra. Jobbra te bolha. Itt a nagyító, itt a nagy nagyító, igen. Vagy gondolod, azt a takaráspontot feloldhatod ott magad? Balra magad mellett. Jé, találtam egy gombafelhőt. Aztán mindjárt többet látsz, hogy merre kell menni, mi? Itt a nagy tűzifa rész. Nem a tűzifa. De mindjárt látod, hogy merre vagyok. Jaj. A nagyító mellett eljövök. Tegyük be egy pluszba, egy finkba, az meg betesszük, és akkor aztán vissza kell ki padlógázni. Nick már Dijonné nem akar menni. Induljál már a szerencsét! Induljál már a szerencsét! Addig itt egy pocsolya. Itt egy elég nagy pocsolya. Hogy is kell itt menni? Itt az nem kicsi pocsolya. Visszaváltunk. Visszatítjuk a kéziféket. Ugye kézigáz. Jó. Ott egy csió. Dick ott egy piros fény. Ott egy csió. Ott egy piros fény. Az én vagyok. Dick egy autó. Meg kell ülni. Gyere ide! Várjál, valaki írt nekem. Kimerészett rám írni hajnalok. Dick. Au, csió! És beléd ragadtam. Összeolvattunk!
Az a baj, csörlőzni nem tudom. Másik oldalból próbálni. Na, a kamion lyuka már nem lesz szűz. Jó? Hát, speciál nem. Indulj előre. Hát szerinted mit csinálnak? Ha menne is valamit, de hát nyakig ásta magát a sárba. Meg persze még a kamaszt is húzom magam után, hogyha nem tűnt volna fel. Ja. Azt kapcsolod le. Az lesz. Hinnye! Azt a... Újra földekem, mi? Újra el tudta indulni. Persze, mindjárt nem alvázik vagyok a földbe. Menj, hogy menjünk? Merre? Hát gyere utána, mert én tudom, mit tudok. Csió, mibe vagy te? Rízbű, bazd meg. Miből? Te rettenetesbe vagy. Hát hogy a vihárban? Megy merre? Hát de ne olvadjunk már össze. Hát ez kurva lassú. Mi a rettenetes? Jó. Egyenesen? Aha. Vagy várjál, nem tudom még. Én már Gyere. egyenesen megyek. Jó van, te mész egyenesen, mert megyek balra. Hogy mondtad, testvérem? Úgy mondtad. De mi mész arra? Megengedtem mindenkit. Megengedtem mindenkit. He. Sona. Őrön ezt körben. Ja, csak közben nekem itt Facebookoznom kell. Hello. Hát azon vagyok. Én is azt csinálom, meg is tudok menni. Igen, csak tulajdonképpen én jobban szeretek az autóra figyelni, mint a Facebookra. Jó, tisztelt a kivétel, mikor nem tudok menni. Hogy ismersz te engem, aki inkább Facebookozik vezetés helyett? Fordítva. Igen, polyester. Na, gyorsabban már. Csió, te még mindig rossz helyen élsz, tudod. 1, 2, gyorsabban, te köcsög! Ott egy tekerés. Ott egy gombofán. Na most srácok, aki jönni akar velünk játszani, ugye ez kell Steam kapcsolat. Csió! De én akartam menni. Most már megszűnt. Bocsánat. Na most aki jönni akar velünk játszani, Spintires-t, az annak ugye tulajdonképpen majdnem, hogy azt mondom, hogy Steam-en barátnak kell legyünk hozzá. Legalábbis tanácsos. Ja. És ugye aki jönni akar velünk, az írjon nekünk egy e-mailt, vagy Facebookon írjon egy üzenetet. Privát face-emet adjam rá? Nem, az oldalon is lehet üzenetet írni. Szerinted azt kinézi? Én. Nem úgy. Miért én cigányútra tévedtem? Jó felé jöttem? Nem tudom, Csió, merre mentél el? Itt vagyok előtted, mögötted, bazd meg. Hát itt tulajdonképpen balra kell menni az úttal együtt. Jól meghúzom, jobbra húzom. Én megyek előre. Ha menjél. Én is így gondoltam. Itt mondtam volna, hogy na jó, befejezem, hogyha leborul a komán. Nem? Ja.
Addig főrészel. Na hú vagy. Most jövök át a hídon. Ja, akkor így megvárlak. Gyere! Azért tegnap olyan 10-11 felett tudod, mielőtt elmentem. Aha. Na, előtte itt rendeztek egy gyorsulási versenyt. De nálatok mindig rendezünk gyorsulási versenyt. Annyit hallok az meg, hogy megy jobb hangminőséggel. Nos, srácok, szerintem legyen ennyi ez a videó. És következően majd jövünk egy másik mappal, másik mindennel. Ja. Ezt most úgymond leteszteltük ezt a mappot. Ja, jó volt. Szóval erre még lehet, hogy lesznek majd hosszabb videók, hűlések, minden. Jó? Na, szevasztok! Sziasztok!